Köszöntöm Önöket! Ma február 20-a Álmos és Elemér napja van. 225 éve meghalt II. József, a kalapos király. 1844-ben született Munkácsi Mihály festőművész. Most pedig következzenek a legfontosabb hírek egy-egy mondatban. 100 000 dináros büntetést is fizethet az, akinek a kutyája megharap. Politikai és gazdasági kérdésekről tárgyalt ma Szerbia és Szlovénia. Szórványközpontok létrehozását tervezi a Magyar Nemzeti Tanács. A belgrádi nemzetközi idegenforgalmi kiállításon 50 ország vesz részt. Megrázta a szabadkai közvéleményt, hogy tegnap egy idős nőt halálra mart a kutyája. A felelőtlen ebtartók miatt mi is kerülhetünk olyan helyzetbe, hogy megtámadnak bennünket az utcán. Amennyiben kóborkutyáról van szó, akkor azt a kommunális szerveknél kell jelenteni. A felügyelet nélküli házi kedvenc esetében a kutyatartót terheli a felelősség. Felelőtlen és veszélyes, hogyha a kutyatartók őrizet nélkül engedik ki ebeiket. Mert ha az állatok valakit megtámadnak, akkor annak jogi következményei is lehetnek. Buckó György elmondta, hogy ha a bíróságra kerül egy kutyaharapási ügy, jegyzőkönyvekkel kell bizonyítani a marás tényét. Ezután orvos szakértő megállapítja az elszenvedett fájdalom és ijegység mértékét. Erre azért van szükség, mert a harapás nem minősül anyagi kárnak. Az ügyvéd szerint mindezek fényében a kártérítés összege akár 100 000 dinár is lehet. Valakinek a felelőtlenségéből, egy gazda felelőtlenségéből ered a baleset, mondván, hogy kiengedi felelőtlenül az utcára a kutyát. Ilyen esetben, és ez bizonyítható, akkor a városnak ehhez semmi köze, akkor az egyéni felelősség, kártérítési felelősségről beszélhetünk, tehát vagy békés úton, vagy pedig ugyanúgy bírósági úton a károsult, a kutya tulajdonosával szemben érvényesítheti a kártérítési igényét. Dr. Kiscsaba orvos elmondta, hogy ha valakit megtámad egy gyeb, annak komoly egészségügyi kockázatai lehetnek, akár fertőzést is kaphat. Minél termetesebb az állat, tehát annál gyakorlatilag erősebb harapása van, és nagyobb sérülést, mechanikai sérülést, tépést tud előidézni. De önmagában maguknak az állatoknak, tehát a kutyáknak egy bizonyos baktérium tenyészik a nyálukba, és szinte természetesen van ott. És ezt tulajdonképp mint egy injekció belefecskendezi a harapással a szövetekbe. A szabadkai Horvát István több mint 30 éve foglalkozik kutyák nevelésével. A kutya kiképző szerint egy gyep gazdájára csak abban az esetben támad, ha megbomlik kettőjük között a hierarchia. A törvény egyébként előírja, hogy minden olyan ebnek, amelynek marmagassága meghaladja az 55 cm-t, szocializációs vizsgával kell rendelkeznie. Ezen felül azoknak az ebeknek is rendelkezniük kell a vizsgával, akiknek a feladata terület, vagyon vagy személyvédelem. A kutyatartónak és a kutyájával együtt be kell mutatni az alapvető fegyelmező gyakorlatokat a kiképző pályán, ami a következőből áll. Menet közben pórázon való vezetés, póráz nélkül vezetés, menet közben ültetés, menet közben fektetés behívással és elfektetés. Amennyiben ezeket a gyakorlatokat a teljesítménybíró úgy ítéli meg, hogy pozitív osztályzatra, akkor jön a szocializációs vizsgának a második része, amely a közterületen hajtandó végre, és ez alkalommal megfigyelik a kutyának a viselkedését és az alkalmazkodó képességét a közterületen. Ha őrizetlenül szabadon hagyott kutya támadó jelleggel közeledne felénk, akkor a kutya kiképző tanácsa az, hogy maradjunk nyugodtak. A hirtelen mozdulatok ugyanis ingerelhetik az állatot. Ha bekövetkezne a baj, akkor a kutyakiképző azt javasolja, hogy a kezünket vagy a lábunkat tartsuk az ebb nyitott szája felé, mert így vélhetően könnyebb sérülésekkel is megúszhatjuk. Politikai és gazdasági kérdésekről tárgyalt ma Szerbia és Szlovénia. A két állam Brdóban közös kormányülést tartott, amelyet megállapodások aláírása és üzleti konferenciák követtek. A
állami és katonai tiszteletadással fogadták a szerb delegációt Szlovéniában. A szerb kormány kétnapos látogatásra érkezett ide, hogy politikai és gazdasági kérdésekről tárgyaljon az Európai Uniós tagállammal. Razgovarali smo o mnogo konkretnih stvari, o saradnji u namenskoj industriji, ali pre svega u saradnji naših građevinskih industrija, saradnji naših kompanija povodom velikih infrastrukturnih radova koje očekujemo da se dogode u Srbiji, od Beograda na vodi, izgradnje pruge Beograd-Budimpešta, gde je nama potrebna pomoć i podrška i u znanju, i u tehnici, i u tehnologiji slovenačkih kompanija. Szerbiában jelenleg 512 vállalat van szerkezet átalakítás alatt. Ezek közül 14 vállalat után érdeklődnek a szlovénok. Vučić abban bízik, idővel még több szlovén befektetőt tudnak Szerbiába vonzani. Miro Cerál szlovén kormányfő kiemelte, állama nyitott erre a lehetőségre, azonban uniós tagállamként arra kell törekednie, hogy minden lehetséges akadályt eltüntessen, ami gátolhatná az üzleti együttműködést. Arra emlékeztetett, Szerbiában jelenleg is 1300 szlovén cég működik, amelyek 35 ezer embernek adnak munkát. A szerb-szlovén üzleti konferencia délután 4 órakor kezdődött a gazdasági kamarában. Az együttműködést a politikára is kiterjesztik. Szerbia számára különösen fontos Szlovénia támogatása az eurointegrációs folyamatban. A két állam közös kormányülést is tartott, majd megállapodást írtak alá a honvédelemre és sportra vonatkozóan. Alexander Vučić szerb miniszterelnök Borut Pahor szlovén államfővel is találkozott. Szlovénia a negyedik ország a héten, amelynek magas rangú képviselőjével tárgyalt Vučić. Három kulcsfontosságú üzenetet adott át David McAllister szerbiai jelentéstevő az Integrációs Bizottság csütörtöki ülésén, mondta el Varga László, a Szerbiai Parlament Integrációs Bizottságának elnök helyettese. McAllister hangsúlyozta, az Európai Parlament az unió válságai ellenére támogatja Szerbia integrációs útját. Továbbá kiemelte azt is, hogy szerintem még az idei évben megkezdődhetnek a tárgyalások, de nem valószínű, hogy ez az év első felében történne meg. Harmadik üzenete pedig az volt, hogy nem tartja reálisnak azt, hogy a 23-as, 24-es és 35-ös fejezeteken kívül bármely fejezetet megnyissanak ez a három előtt, jelentette be Varga László. Hozzátette, ragaszkodnak a 35-ös fejezet megnyitásához, de csak is a 23-assal és a 24-essel egy csomagban. A 35-ös foglalkozik a Belgrád és Pristina közötti kapcsolatok normalizálódási folyamatával. Mislim da postoji jedno mala pogrešna percepcija u našoj javnosti o poglavlju 35. Veliki deo javnosti misli da je to jedino poglavlje i da je kosovsko pitanje jedini problem i jedini uslov za otvaranje pregovora. To ni u kom slučaju nije tačno. Najmanje je toliko značajna pitanja koja se tiču poglavlja 23 i 24, dakle pravosuđa, ljudskih prava i unutrašnjih poslova. A szerbiai köztársasági kormányhatalom parlamenti frakcióvezetőivel is tárgyalt csütörtök délután az Európai Parlament szerbiai jelentéstevője. David McAllister januárban már elkészítette a jelentéstervezetet, erre azonban 222 módosítási indítvány érkezett. Külön kiemelte Deli Andor, valamint Söflin György EP képviselők szerepét ebben a folyamatban. A Vajdasági Magyar Szövetség köztársasági parlamenti frakcióvezetője Pásztor Bálint a számukra két legfontosabb kérdésről beszélt a jelentéstevővel. A mi számunkra két kérdés kiemelten fontos. Egyrészt a vajdasági autonómiára vonatkozóan a hatáskörökre és a tartomány pénzeléséről szóló törvényre vonatkozik az egyik megfogalmazás, a másik pedig a nemzeti tanácsokról szóló törvényre, illetve arra, hogy a részarányos foglalkoztatásnak az elvét a szerbiai alkotmánnyal összhangban meg kell valósítani. Az a cél, hogy a következő években az állami szerveknek az összetétele megfeleljen vagy közelítsen a nemzetiségi arányokhoz. A tartományi kormány csütörtöki ülésén megerősítette a vajdaság pénzeléséről szóló törvénytervezetet, amelyet a képviselőház elé terjeszt. A jogszabályt még 2008. december 31-ig meg kellett volna hozni, de eddig a vajdasági hatalom és a parlament egyetlen erre vonatkozó korábbi kezdeményezése sem hozott eredményt.
A kormány tagjai többek között elfogadták a 2015-ös tartományi foglalkoztatási akciótervet is. A Nemzeti Foglalkoztatási Szolgálat vajdasági kirendeltségének adatai szerint a tartományban 2014. decemberében több mint 184 ezer munkanélkülit jegyeztek, ami 7,8%-kal kevesebb, mint a 2013-as ugyanezen időszakra vonatkozó adat. A kormány elfogadta az Újvidéki Fellebbviteli Bíróság döntését, amely megsemmisítette a Vajdaság Erdei Közvállalat igazgatójának, Takás Mártának a kinevezését. Az illetékes titkárság javaslatára megbízott igazgatónak Alexander Obradovicsot nevezték ki. A vajdaság pénzeléséről szóló törvénytervezet ma nem került a tartományi parlament elé, de legkésőbb hétfőn már ott lesz, nyilatkozta Pásztor István. A tartományi házelnök kiemelte, mindenkinek, a kormányhatalomnak és az ellenzéknek is érdeke, hogy ezt a kérdést közösen oldják meg, ezért erről többet kellene beszélni a pártok frakcióvezetőivel. A törvénytervezet tartalma minőségének érdekében Pásztor szerint bizonyos szaktestületekkel is konzultálni kellene, és csak ezután továbbítani a köztársasági szintre. A házelnök szerint nem reális elvárás az, hogy a tartomány pénzeléséről szóló törvénytervezetet már a következő ülésen megvitassák. Eltelhet legalább 2-3 hónap is, mire arra sor kerül. Szórványközpontok létrehozását tervezi a Magyar Nemzeti Tanács a vajdasági magyar közösség problémáinak hatékonyabb kezelése érdekében. A meglévő civil központokat alakítaná át olyan regionális intézményekké, amelyek az oktatás, a művelődés, a közösségi élet szervezésében, az EU-s pályázatoknál és a vidékfejlesztésben nyújtanának segítséget a közösségnek. Még nagyobb figyelmet kell fordítani a szórványközösségekre, erről egyeztettek a civil szervezetek képviselői és a Magyar Nemzeti Tanács elnöke. A találkozón elhangzott, a megoldást a meglévő civil központok intézményesítésében látják. Az eddigi civil központok, akik csak a civilekkel foglalkoztak, a Magyar Nemzeti Tanács segítségével át kell alakítani szórványközpontokra, hogy az egész az összmagyarság problémáival foglalkozzanak, ne csak a civilekkel. Az elképzelés megvalósításán Nyugat-Bácskában már 3-4 éve dolgoznak, mondták a résztvevők. A szolvány irodának a feladata azon túl, hogy a civilekkel, művelődés egyesületekkel és ezzel az főhelyen foglalkozik, plusz feladatként még oldaná azokat az intézményeket, ahol magyar érdekeltség van, tehát azokkal a felvenni kapcsolatokat, illetve azoknak a pályázati lehetőségeit is esetleg koordinálná, vagy pedig a programjait, amennyiben szükséges, vagy amennyiben szükségesnek lássa ezt az adott intézmény. Az iskolabusz program, a beiskolázási program, az anyanyelvápolás mind-mind olyan kérdések, amelyekre a Nemzeti Tanácsnak azonnal kell reagálnia. Az egy-egy régióban létrehozott központ fokozhatná az eredményességet. A szorvány feladat az nyilvánvalóan egyértelmű, ott, ahol a magyarság lélekszáma olyan kritikus pont alá süllyed, amikor minden szempontból, akár az oktatás, akár a kultúra szervezés, a művelődési élet, a közösség élet szervezése külső segítséget igényel, ott a szervezettség, a hálózatban való gondolkodás, a segítségnyújtásnak közvetlen átadás, az információ átadás, a tájékoztatásnak a megoldása, tehát mind-mind olyan kérdés, amelyek a Nemzeti Tanács alapvető feladatait képezik. Az MNT várhatóan 2016 elején egy nemzeti jelentőségű programmal állna elő, amelyen belül stabilizálná a szórványközpontok működését. Drasztikusan csökkent a koszovói határsértők száma az elmúlt napokban Szabadka környékén. A németországi rendőrség nagy segítséget jelent a szerb határrendészetnek. A korábbi napi több száz letartóztatott menekült helyett ma csak 30 koszovóit szállítottak be a kapitányságra. Az elmúlt hetekben több tízezer koszovói menekült hagyta el Szerbiát a zöld határon keresztül. Azonban a megerősített határőrségnek köszönhetően péntek délután nyugodt a környék. Egy hete még százasával érkeztek Dél-Szerbiából Szabadkára a koszovói menekültek, akik csoportokban várakoztak a palicsi hotelek előtt a szökésre várva. Most azonban a szállodák előtt egy lélek sem volt. A hatóságok lakatot tettek a gyanús hotelre. Az autóbuszállomáson a Belgrádból érkező menetrend szerinti autóbuszról ezúttal csak néhány utas szállt le. Nem volt közöttük koszovói menekült.
A határőrség szerint a szemmel látható változás a megerősített munkának köszönhető. Из помощи, нам и дошла от страны полицейских службеника Savezne policije Nemačke, je veoma mnogo doprinela u našem radu, koji danonoćno rade sa našim policijskim službenicima u zoni odgovornosti regionalnog centra. Pored toga želim da kažem da je također i policijski službenici žandarmerije zajedno učestvuju sa policijskim službenicima regionalnog centra i policijskim službenicima iz Nemačke. A német rendőrség és a szerb határrendészet február 14-e óta végez közös munkát a szerb-magyar határszakaszon. A megerősített járőrözésnek köszönhetően egyre kevesebben próbálnak meg illegálisan átjutni Magyarországra. Most nézzük, mi lesz még a híradóban. A Nagybecskereki Rádióban a napokban ünnepelték fennállásuk 36. évfordulóját. Február végén kezdődik a Kolbász Fesztivál Turián. A Nagybecskereki Rádióban a napokban ünnepelték fennállásuk 36. évfordulóját. Ez azonban nem volt önfelett, beárnyékolta a létbizonytalanságot sejtető privatizálás. Itt a Nagybecskereki Rádió. A Nagybecskereki Rádió körzeti rádió, egyben közszolgálati is, az alapítója pedig Nagybecskerek város önkormányzata. Naponta egy órás, vasárnap pedig másfél órás magyar műsort sugároz. Hétvégenként van szlovák és román nyelvű adásuk is. Gyerekkorom óta hallgatom a Becskereki Rádiót, és hát hallottunk erről, hogy most rákerül a sor a privatizálásra, most így mindannyian izgulunk, nem tudjuk, hogy mi fog történni, mert hogyha megszüntetik a magyar műsort, akkor valójában itt a környéken nincs is magyar rádió. Három végkimenetel lehetséges, vagy június 30-áig privatizálják őket, vagy a részvényeket kiosztják a foglalkoztatottaknak, a harmadik végső lépés a felszámolás. Naše preduzeće ima 28 zaposlenih i u razgovorima sa određenim subjektima koji bi možda i bili budući vlasnici, to ističu kao jedan od najvećih problema. Do sada je pismo o namerama samo feedback consulting poslao, mediji su skoro svi pisali o tome, ali to je samo pismo o namerama i ništa više nije obvezujuće. A magyar műsort két állandó munkaviszonyban lévő újságíró készíti. Voltak külső munkatársak is, de a tiszteletdíjak elmaradása miatt az utóbbi 2-3 évben lemorzsolódtak. Mi itt a szerkesztőségben is szorongva várjuk azt a júniust. Az önkormányzatból nem igen hallunk híreket, információkat, hogy terveznek-e valamit velünk. Így egymás között beszélgetve szintén megállapítjuk, persze a felszámolás mellett, ami a legrosszabb, az lenne a következő legrosszabb megoldás, hogy maguk a dolgozók vegyék meg, illetve kapják el a médiát, a rádiót, mert ismerjük egymást, és sajnos úgy érezzük, hogy nincs közöttünk az az összetartás, ami megtartaná a rádiót. A nagybecskereki önkormányzat a törvényi hatállyal kénytelen lesz lemondani alapítói jogáról. Nagy a valószínűsége annak, hogy az új tulajdonost elsősorban a bevétel ösztönzi majd. A magyar műsor esetleges megszűnésével pedig Közép-Bánát magyarsága még egy helyi média nélkül maradna. Az idén is megszervezik a felvételi előkészítőket a Zentai Bolyai Tehetséggondozó Gimnáziumban azon általános iskolás diákok számára, akik az intézményben szeretnék folytatni tanulmányaikat. A Zentai Bolyai Tehetséggondozó Gimnázium népszerű a fiatalok körében, hiszen ott olyan lehetőségek is megnyílnak a diákok előtt, amelyek más intézményekben nem. Az iskola idén is várja a természettudományok vagy a képzőművészet iránt érdeklődő 7. és 8. osztályos tanulók jelentkezését. Február 22-én vasárnap lesz az első találkozó a gyerekekkel matematikából, délelőtt 9 órától. A
Kézművészeti előkészítőt pedig február 28-án tartjuk meg, szombat, ez egy szombati nap, és 9 órára várjuk a gyerekeket és a szülőket is. Mivel a felvételi korábban van, mint a többi iskolához szükséges minősítő vizsga, így amennyiben valakinek nem sikerül bejutni a tehetséggondozó gimnáziumba, akkor nyugodtan pályázhat más iskolákba is. A felvétel előkészítők egy jó alkalmat teremtenek arra, hogy belekursztuljanak a diákok a bolyais életbe, hogy átérezzék azt, hogy ők ezt szeretnék-e további 4 évben csinálni. Igazából ez minden egyes alkalommal egy ilyen mini szűrést jelent, tehát aki időközben úgy érzi, hogy ez neki sok lesz, vagy nem ez az, amit szeretne csinálni, akkor ő abba tudja hagyni, vagy tovább tud lépni ebben a kapcsolatban. Érdeklődni a 024 816 700-as telefonszámon, vagy a bolyai@bolyai-zenta.edu.rs e-mail címen lehet, illetve személyesen az iskola titkárságán a Posta utca 18-as szám alatti épület 2. emeletén, Zentán. A belgrádi nemzetközi idegenforgalmi kiállításon 50 ország 1100 kiállítója mutatkozik be. A rendezvény február 22-ig várja a látogatókat. Egzotikus indonéz táncosok, ritmusos kubai zene, csábító turisztikai helyszínek. Ezekkel is még sok más látványossággal is vonzó utazási ajánlatokkal várják az érdeklődőket a szervezők Belgrádban a 37. turisztikai vásáron. A szerpiacon nagyon nagy az érdeklődés a termékeink iránt, és az a nem titkolt szándékunk, hogy szeretnénk növelni ezt a vendégszámot, ami eddig már a szállodáinkban volt. A kiállításon minden megtalálható, ami a turizmussal kapcsolatos. Idegenforgalmi irodák mutatják be ajánlataikat, borászok kínálják italaikat. Na svakom sajmu nam je cilj da predstavimo s jedne strane kvalitet naših vina, predstavimo našu celokupnu ponudu, a sa druge strane i turističku ponudu. Vinarija Zvonko Bogdan sem ovoga štanda ima predstavnik, ima štand i na štand u okviru štanda turističke organizacije Subotice, gde predstavljamo svoju turističku ponudu. A vásáron a legnagyobb helyet azok a kiállítók foglalták el, akik utazásaikat kínálták. A szerbiai vendéglátók, szállodák, gyógyfürdők vonzó ajánlataikkal várták a látogatókat. Naš prevashodni cilj je da se vidimo sa partnerima koji su nam u Beogradu, da napravimo sastanke ovih 4-5 dana ovde u okviru sajma i da razgovaramo o planovima i o, da kažem, nekim segmentima kongresnog turizma ili majs turizma u 2015. koji smo već dogovorili, da kažem, da utanačimo još negde te detalje koji su ostali. A kiállítás célja elsősorban a szerbiai turizmus fellendítése. A látogatók azonban rengeteg olyan ajánlattal is találkozhattak, amelyek külföldre csábítanak. Február végén kezdődik a Kolbász Fesztivál Turián. Újvidéken ma mutatták be a jövő pénteken kezdődő rendezvény programját és jellegzetességeit. Nagy sorok voltak az újvidéki Duna utcában található standok előtt, ahol sült, nyers és füstölt kolbászt árusítottak. Ja valim sveže kobasi se pa kad ispečem, super, miriše se ulaz. Sveža kobasica je 400 dinara, suva kobasica je 600 dinara i roštilj kobasica je 150 dinara. Idén még egy méterrel hosszabb kolbászt terveznek elkészíteni, így most 2031 méteres lesz a turjai finomság. Tavaly megdöntötték a Guinness rekordot, amikor mintegy 2030 méteres kolbászt sikerült előállítani. Prva i druga klasa mesa, to jest meso od sere svinje, 20% masnoće maksimalno, 2% soli, 1% paprike, 0,5% bibera i eto, to je to. A már hagyományos turjai kolbászfesztivál február 27-én kezdődik és március 1-én fejeződik. A fesztiválnak jótékonysági oldala is van. Idén 30 kilogramnyi kolbászt ajándékoznak az egyik diszlexiás betegeket segítő egyesületnek. Magyar Kanizsa volt a 3. állomása a Hálóvajdasági Fejlesztési Alapítvány előadás sorozatának. Több témával foglalkoztak az előadók, szó esett a lisztérzékenység kialakulásáról, kezeléséről és a hozzá kapcsolódó diétáról, valamint a betegségben szenvedőknek kidolgozott élelmiszer alapanyagokról is. Fehér por, amelyet...
Az egyik szegedi élelmiszerfejlesztési labor vezetője szerint Európa lakosságának megközelítőleg 1%-a szenved lisztérzékenységben. Ez elsősorban a bélrendszerre van kihatással, de az egész szervezet működését befolyásolja. A betegség kezelhető. Sok fiatal gyerekkori diagnosztizált lisztérzékeny partnerünk van, és vannak időskori partnereink is, akiket tulajdonképpen 50-60-80 éves korában diagnosztizáltak. Tehát a maga a betegség megjelenése nem köthető szorosan életkorhoz. Viszont köthető esetleg valamilyen családi örökséghez, tehát genetikai háttérhez általában. Az előadás alatt az érdeklődők megismerkedhettek a szegedi intézet szakácskönyvével, a különféle élelmiszer alapanyagokkal, és megkóstolhatták a belőlük készített süteményeket is. Az intézmény liszttechnológiai laboránsa bemutatta a lisztérzékenyeknek való gyors kenyér készítését. Ennek az alapanyaga az előbb említett fejlesztésből a feminin névre hallgató kenyérpor. Használunk hozzá egy kis rizslisztet, sót, egy pici sütőport, élesztőt, vizet és egy kis sajtot. Ez így jó lesz. Bár nem igazán kenyérnek néz ki, viszont gyors kenyérnek nevezik ezt a gofrisítőben készült, frissen sült kenyér szeletet. Nagyon jól néz ki, nagyon gusztusos a sajttal, és remélhetőleg finom is, de egy biztos, lisztérzékenyeknek nem fog ártani. Jó étvágyat hozzá! Viktor Troicki befejezte szereplését a Derrei Bicsi ATP tenisztornán. A szerb játékost 1 óra 59 perces mérkőzésen az ausztrál Bernard Tomic verte 3 játszmában 6-3, 6-7, 6-4-re. A mérkőzést Tomic kiváló adogatásai döntötték el, ami ellen Troickinek nem volt ellenszere. Az ausztrál játékos a negyed döntőben a selejtezőből főtáblára került japán Yoshihito Nishioka ellen lép pályára, aki a 8-ad döntőben az ausztrál Marinko Matosevicet győzte le 2 játszmában. Eddig tartott a híradó, a legfontosabb hírek jönnek még egyszer, röviden. 100 000 dináros büntetést is fizethet az, akinek a kutyája megharap. Politikai és gazdasági kérdésekről tárgyalt ma Szerbia és Szlovénia. Szórványközpontok létrehozását tervezi a Magyar Nemzeti Tanács. A belgrádi nemzetközi idegenforgalmi kiállításon 50 ország vesz részt. Köszönöm a figyelmüket! Ha még több hírre kíváncsiak, látogassanak el honlapunkra, pannonrtv.com-ra, ahol bejátszásainkat, műsorainkat is visszanézhetik. Maradjanak továbbra is velünk, szép estét, viszontlátásra!